kísérletben a Raysium Complex kialakulását szeretném bemutatni. Először is rézszulfátot fogok önteni egy kémcsőbe, ami réz és szulfát ionokat tartalmaz, gyönyörű szép kék színű, és rézgálic néven ismert, pálmakezelésre szokták használni. Ahogy ez megvolt, ugye szépen lehet látni, hogy ilyen égszínkék színű. Ehhez ammónium hidroxid oldatot fogok adni. Ez ammónia és hidroxid ionokat tartalmaz, és majd gyönyörűen meg lehet nézni, hogy milyen csapadék keletkezik a két oldatból. Ugye szépen lehet látni, hogy rézhidroxid keletkezik, és ehhez később a csapadékhoz hozzáöntök még egy kis ammónium-hidroxidot. Ezt lehet is látni, gyönyörűen feloldja, és ilyen királykék színű lesz. Ez pedig a rész-tetraamin komplex, ahol a középső ion a rézion, ami jellemzően a D-mező féme, és ehhez kapcsolódnak a ligandumok. A komplex képződés gyakran jár színváltozással, ezt tökéletesen ma bizonyítottuk azzal is, hogy ami először szép égszínkék volt, az később már inkább királykék színű lett. Ugye tegnap is elvégeztük ezt a kísérletet, akkor a csapadék rendesen leülepedett a kémcső aljára, és ez jól látható. És a komplex képződés ezen kívül jár még az oldhatóság változásával, ugye ezt is bebizonyítottak az előbb a kísérletekkel, ezen kívül az elektromos vezetés mértéke is megváltozik. A képződő rész-tetraamin komplexben pedig a középső D-mező eleméhez, ami ugye bár a rész, datív kötéssel kapcsolódnak a ligandumok, és így képződik ez a rész-tetraamin komplex. Rész-szulfát oldat, rész-hidroxid csapadék, rész-tetraamin komplex.